Sziasztok, folytatom a videót, ugye erre én se számítottam, hogy 10 percnél le fog állni a videó. Ugye nem akarom újra kezdeni, mert valami már ugye az előző része volt. Ugye persze YouTube-ra fel fogom tölteni, ne zavarodjatok meg, hogy most ez így jött össze ez a videó befejezés. Na hát akkor ugye folytassuk is tovább. Akarunk utazni? Igen, akarunk utazni. Igen, méghozzá ugye Yongan, ugye nálunk Yongan a map 1. Ugye hát mindenki ismeri ugye a játékot, sőt ezt elmondtam jó pár százszor. Ugye 3 irodalom van, ugye ezek tudnak egymással harcolni. Ugye most így nem tudom, meglepetésként érte-e azokat, akik régen PvP-ket teszek, hogy mennyi újdonság van benne. Plusz itt oldalt van egy ilyen, hogy PvP pontok. Hogy ez mit csinál. Itt van olyan kiírva, hogy 151 szintől hányat PvP-ztél. Hány sikeres győzelmed volt, hányat vesztettél. Ugyan 16 sikeres volt, az a 3 veszteség az úgy jött össze, hogy ketten jöttek rám PvP-be, tehát úgy sok esélyen nem volt, úgyhogy mind a kettő full defense volt, tehát ugye sok esélyen nem volt. Tehát mi van még itt? Ugye itt harcolnak, ezeket magukra hagyom. Halász, ugye lehet halászni. Ja igen, a surának megmutatom igen, ennek 6. képessége nincsen, de vagy alapból 6 képessége a surának, de viszont van egy 7. képessége ugyanennek a karakternek is. Egy ilyen skill, ami ennek védelmet ad. Ugye a harcosnak, ugye a warriornak aznak mágia védelmet ad. Most meglepődtem ezen a baltásgyilkoson, ugyanis ugyanaz a neve ennek a mobnak, hogy baltásgyilkos. Tehát ilyet még nem láttam. Megtennétek már egy jó ideje, de viszont erről a mobról még mob eventen nem láttam, szerintem ez valami új féle. Lehet igen, 30k sebzek itt is, miért? Mert ugye mobos cucc, ugye felveszünk ezt, és mindjárt többet sebzek rá. Igen, egy mobos cucc, ez nem mérek sokat. Tessék már 37 kell. Ugye elő kell varni a mobos cuccokat. Van még itt jó, hát a mobos cucc lenne, hogy a farinban van. Mint látjátok, szépen leamortizáltam az életét. Igen, tehát most nem tudom, hogy ez 50k-t, mert ezeket kevesellitek-e. Nem tudom, jól mondtam el. Hogy nem, volt már 140k, volt 150k, csak ugye mivel ott a valimba a mobos cucc. Hát magára hagyom ezt a csámát, hogy gyilkolja. Kukucs, bugyocskát játszunk? Elbújt. Hát igen, szét kéne nézni, hogy valakivel lehet-e párbajozni. Ugye Zombie Gamer szív vagyok benne, mint látjátok. Igen, ne lepődjetek meg, hogy sok más irodomban szoktak megszállni másik irodomban. Igen. Nem is keveset. Mondjuk hívjuk ki ezt a harcost. PvP-re. Nem tudom, van-e emersze kiállni ellenem. Ugye, mint látjátok, ugye itt a defes cuccos. Ugye látjátok, mint most ez a gyerek ugye szó nélkül nekem támad, tehát ugye elvileg ez nem fel. Mint látjátok, hozzá se nyúltam, csak épp a lánglelke egyáltalán is meghalt. És látjátok, hozzáadott az ölések számát 17. Úgyhogy nagyon jól haladunk. Tehát ugye meghalt, szerintem úgy, hogy nem is edzett rám 15k-nál többet. És még úgy, hogy védelem rajtam sem volt. Tehát ugye én sorra az ötletek jobban párba hívott. Jó, elfogadjuk. Biztos elver 206-os, mint látjátok, PvP. Vért van rajta, meg ez mégis ő is csak sura. Ugye a kardomban is a def van, meg itt pár cuccomban is, tehát ugye a def az nem erősít, de viszont nagyon biztonságot ad az ellen, hogy ne öljenek meg. Jó, igen, ugye 236-os, csak ne vegyem fel vele a harcot. Viszont 216-ost van itt már veletem el. Nem úgy, hanem ugye legyőztem. Igen, mint látjátok, ugye ő is defel. De viszont neki 110-et sokkal több élete van, mint nekem. Igen, én mindjárt meghalok. Igen, tehát ugye látod ott mégiscsak 206-os. Igen, ugye most hozzáadta a
nem a túlzavarosak, igen, ugyanis az a lényeg ennek, hogy ugye 150 szintű vagy, és hogyha nálad 30 szinten nagyobb a PvP-zel, és vagy ő győzött le, vagy ő győz le téged, akkor nem adja hozzá a pontokat. Tehát 150-es szint felett és 20 vagy 30 szint különbséggel van, de felt van. Most egy kicsikét igen csetelünk. Nem terveztem, hogy ilyen is lesz a videóba. Bár 9%. Jó, most összeszámolom neki, nem tudom, az nektek baj-e. Majd kommentbe írjátok, hogyha nem akarjátok, hogy ezt megcsináltok, hanem valamilyen játék gameplayt akartok. Ugye, mint mondtam, ugye itt van a Need for Speed Carbon mellettem, ugye, hogy felrakjam el, azt ugye csak kommentektől függ, felrakhatom, pici hely van is a gépemen, ugye látjátok itt fent, ugye gondolom, hogy bandikammal veszem fel. Igen, mondtam már azt hiszem másik videóban is, hogy nem felepszem, sokat foglal. Gondolom, valaki mondja, lehet lerendelingelni, vagy mit tudom én mit csinálni vele, hogy kevesebbet foglaljam. Igen ám, de viszont nekem azt nem engedi csak Windows 7-nél. Ha valaki tudja, hogy lehetne leszedni a gigáját a Frapsnél, akkor azzal folytatnám a videófelvételt, és lenne még metines videó sorozat, illetve mit tudom én, még resztózások is, nem csak úgy. Tehát egy resztózást már csináltam, egy rejtett ajtót, csak ugye azt feleszevettem fel, tehát 4 percnél többet nem foglalt a videó, és mégis 3 gigát foglal. Tehát ugye ez a baj, a feltöltés meg helyileg is nagyon sokat foglal. Gondolom most ugye mikor visszajönnek újra PvP-ben, gondolom megint felrakják a defát, jó, mondjuk ezt hagyjuk. Nem mondják, tehát tapasztalatgyűrű hullik, mint az őrült, abból soha nincs ilyen hiány, ugye 115-130-as mapon úgy hullik, hogy szó szerint a inventory tele van, és ott még a raktárnak, ugye a raktár 3 ilyen eltárrészből áll, ami nagyon meglepő, de közben mégis örökké tart. Tehát nem úgy, mint itt, tehát pont 2, hogy ugye ott csak addig tart, hogyha azt úgy megveszed. Tehát ugye valami kis harc is legyen már a videóban benne. Akkor, tehát így jó, ezt most kinyomjuk, ne zavarni minket. Lélek! És akkor most ugye jelezni kell neki. Ugye most se fog tovább érni a harcoskánk. Ugye lehet, hogy kérdezhetitek, hogy melyik karakter a legjobb PvP-vel. Ugye szerintem ugyanis a Suramel ugye a lánglelken segíti a BM sürát. A ninja is jól láthatatlanból. A varikat azért nem érdemes csinálni, max farmkarinak, ugyanis a varik ellen rakadnak az emberek a lehető legtöbb defát. Hopp, nézzétek, csak itt valaki átváltozott. Farkassá. Ja, igen, 10 percnek lenne a videó, el is fogok köszönni majd, mert mindjárt vége van, és akkor 2 éve felvettem egy kis PvP 2 bemutatót. Kis farkasként átváltozott. Ugye, mint látjátok, behozták ezeket a jégsárkány lemezvérteket a karakterekre. Mennyire úgy van. Ugye itt behozták ezt aranyló kicsi rúd, aztán úgy hívják, nem tudom, nincs 215-ös karakterem, és a 250-es. Aranyló kicsi rúd, ugye ez a ninja PvM vért, ami itt van rajta, ez lélektelen vért, a sámin, az a fehér. Az PvP-be ér valamit, de a PvM mégis jobb. Akkor mi van? Mit mutassak még? Igazából úgy sok minden nem tudok, az idő is lassan lejár, úgyhogy mindjárt elköszönök, csak gondolkozok, hogy mutassak még Hermész kard itt a srác kezébe, gondolom ismeritek már. Jó, hát jó, a nevem ne lepődjetek meg Bud Spencer, mert nem bírtam jobbat kitalálni, de ugye mégiscsak Bud Spencer és Terence a legjobbak, de nem tudtam mit kitalálni. Ugye hát próbálják szegény spórát kinyírni. Nem jön össze nekik, én meg. Hát köszönöm szépen a figyelmet, hogyha akarjátok, hogy legyen még bármilyen játékon, tudják komment. Sziasztok!